Sziasztok, Ender vagyok, és most egy counter egységet fogunk megépíteni. Szóval, hogy is működik ez a counter? Hát ez számológép, szép magyarra lefordítva, és számoló. Ez azt tudja, hogy például Adventure mapoknál, hogy hányszor nyomjuk meg a gombot, meg minden. De hát ezt nem is fogom föltenni, hát építsük is meg. Először is kell nekünk egy pillanatnyi jel, amit úgy tudunk megcsinálni, hogy ide teszünk, nem ide, bocsánat, ide teszünk egy gombot, erre az oldalára egy vörös kőfákját, azt eldobtam, ide teszünk egy vörös kő elismétlőt, vagyis repeatert, és 3-szor jobb klikkelünk rá. Ide teszünk még egy blokkot, és ezt így ide tesszük, így, és ide teszünk megint egy vörös kőfákját, ezt így ide ki is vezetem, és úgy látszik, hogy csak egy pillanatnyi el van. Látjátok, csak egy pillanatnyi le van. Hát a maga a számológép részét most egy 5x számológépet fogunk megépíteni, és hát ezt így végighúzzuk így szépen redstone-nal. 1, 2, 3, 4 és 5. Ide teszünk blokkokat, és ide közé teszünk egy blokkokat. Úgy, aki nagyon-nagyon nem tudná, annak megmondom, hogy jobb klikkel kell blokkot lerakni. Én kart szoktam használni, mert tényleg jó, mert lehet reszettelni, és fontos, hogy 4-szer kell legyen ez a repeater. Hoppá. És majd ez a kivezetés. Így ezt aktiváljuk is. De ha azt akarjuk, hogy mindegyik gombnyomásra külön csináljuk, akkor így kivezetjük. Hát ez azon alapszik, hogy itt mindegyik tisztán fecskódik egy pillanatra, de csak az első maradt fönt, mert az nem tud lecsukódni, mert innen is kap jelet, és amikor jelet kap, akkor kioldódik. Vagy hogy kell ezt mondani? Hát próbáljuk is ki. Egyszer megnyomtam, most 1 van fönt. Megnyomom még egyszer. 2 van fönt. Harmadszor 3 van fönt. Negyedszer 4 van fönt. 5-ször 5 van fönt. És így végig is ért a jel. Ezt azért világít most, aktiválódott most ez a redstone, mert egy blokk még vezeti a redstone jelet. Be is mutatom. Ha repeaterrel vezetjük vele, hoppá,
akkor látjátok, vezeti. Hát ez erről ennyi. És ezt szépen így vissza is vezetjük. Repeatet nem fogom bemutatni, hogy mire jó, az jelhosszabbításra jó. Ó, nem csak az a hosszabbító kapu. Lehúzzuk így. És ha azt akarjuk, hogy önmagától reszetelődjön, vagyis önmagát újraindítsa, hogyha végigér, akkor ide teszünk egy redstone fákját. De azt figyeljetek, most ezt ne csináljátok, amit én csinálok. Így is újraindította magát, nem tudom, hogy mennyi látszott belőle. Hát ez ennyi is lenne. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Enderman Star voltam. Sziasztok!